abban az időben, mikor indult az iskola, akkor a zenekar egy másik tagja, Lár András meghívott engem egy lelki gyakorlatra, ahol a Nagyhideghegyen ültünk. Nekem nagyon nagy hatással volt az életemre ez az időszak, és teljesen feltöltekezve indultam haza. Nyíregyházán laktam, és ez pedig, Nagyhideghegy pedig nincs közel Nyíregyházához, és szegény legényként próbáltam hazajutni. És kiálltam az M3-as bevezetőjére, és hát akkor így szokás szerint lengettem a kezemet, hogy valaki álljon meg. Megállt egy piros Skoda. Egy hippi ült benne, hosszú haja volt, szakálla, és azt mondta, hogy ő most megy Miskolc irányába. Azt hiszem, úgy emlékszem, hogy egy rokon, vagy a barátjának volt az esküvője, és azt az ötletet találta ki, hogy egy papagájt visz neki NASZ ajándékba, és hogyha az ölemben hajlandó vagyok ezt a papagájt eltűrni, akkor elvisz. És mondtam, hogy én honnan jövök, tehát hogy nekem ez most nagyon könnyű lesz, bármi. És elkezdtünk beszélgetni, és megkérdezte, hogy honnan jövök, mert egy nagyon... És azt, tehát én Rolling Stones-t kellett hallgatni. És akkor mondtam, hogy honnan jövök, mert nagyon büszke voltam fiatal emberként, hogy én ilyen helyekre is eljutok. És akkor elkezdtem mondani, hogy kik lehettek ott, akik a meditációról beszéltek. És hát nekem elég leesett az állam, mert honnan tudja ez a hippi. És akkor mondta, hogy ez mind az ő apukájánál tanult meditálni. A Székely Gyuri bácsi fiáról beszéltem mostanáig, Székely Istvánról. És lehet, hogy köze volt ennek az egésznek ahhoz, hogy a fia, vagy aki most zongorázott, a fia egy olyan anyát választott magának, aki valamit ebből a közösségi érzésből, az egyetértésből behozott egy egészen furcsa helyzetbe a település fejlesztésbe, ami mindenki számára, biztos mindenki rettentő izgatott lesz azon, hogy hány méter magas lehet egy homlokzat, vagy hogy milyen színeket lehet használni egy településen. Tünde nem erről fog most mesélni szerencsére, hanem valami olyasmiről, amit mint egy spanyol viaszt úgy talált föl, tehát talált egy olyan területet, ahol lehet egy új ötletet használni. És én már hallottam, de nem árulok el vele titkot, hogy utána hazamentem a falunkba, és leültem gyorsan néhány emberre, hogy beszéljük már át, hogy hogyan lehetne tovább ezt a települést vinni. De azóta nem találkoztunk. De a Tünde ennél eredményesebb. Hol vagy? Gyere Tünde! Ferik Tünde következik. Soly már korábbi főépítésze, ugye? De erre nem büszke, de ezt mindenkinek mondok olyan, amit ő kínos. Azonjuk előre, igen, és már ment is. Szervusztok! Hát kicsit nehézebb helyzetben vagyok, mint az Eszter, mert ugye gyerekekről már mindannyian hallottatok. Azt hiszem az Örkény Színházban is voltatok már egy páram. Ha azt mondom viszont, hogy településfejlesztés, akkor, vagy hogy mi az, hogy településfejlesztési koncepció, akkor lehet, hogy egy páran így elkezdtek vakarózni. És gondolkoztam, hogy hogyan mondhatnám el ezt nektek, mert hogy fontos az, hogy ezt tudjátok. Legjobb talán az lenne, hogyha elképzeltek egy fiatal házaspárt, egy családot, akik életkezdés előtt állnak, megtervezik azt, hogy hány gyerekük lesz, fővárosban akarnak lakni, vagy vidéken, kertes házat akarnak, vagy éppen panelba akarnak lakni, viszont nagyon sokat akarnak nyaralni, sok pénzt szeretnének, vagy sokat dolgozni, tehát egy csomó minden. És aztán elkezdenek közösen ezen munkálkodni. Általában nagy egyetértésben, éppen konyhabútorra gyűjtenek, amikor aztán egy nagyon szép leárazott piros cipő elcsábítja az anyukát, és ebből mondjuk lehet egy konfliktus otthon, hogy hát figyelj drágám, mégiscsak a konyhabútor kellett volna. Viszont általában békesség lesz ezután, és tovább dolgoznak a közös cél érdekében. Na már most ugyanezt történik egy település életében is. Minden településnek van ugyanilyen jövőképe, mint a fiataloknak. Ennek a jövőképnek az érdekében dolgozik a polgármester, dolgoznak a
képviselők, és jó esetben ebbe az irányba megy a település lakossága is. Viszont ez azért nem mindig történik meg így. Nekem számomra nagyon sok polgármester panaszkodott, hogy hát úgy érzi, mintha egyedül vinni ezt az egész falut, vagy ezt az egész várost, a többiek azok meg ott úgy állnak és néznek, és hogy gondolkoztunk, hogy ennek mi lehet az oka, hát mi tervezők, ott vagyunk, csináljuk ezeket a nagyszerű fejlesztési koncepciókat, hát semmi más nem kellene, mint azt elővenni és végigolvasni. Volt egy nagyon érdekes tapasztalatom, elmentem egy Nógrád megyei városban, és abban a városban valamit dolgoztunk volna, és megkérdeztem, hogy van-e egy ilyen fejlesztési koncepciójuk, ami alapján ők működnek. Azt mondta az előadó, hogy hogyne, persze, benyújt a polcra, elővettem, oda akart adni, aztán felnyújt egy törölközőjét, letörölte rajta a port, és aztán átadta. Hát akkor azért egy picit úgy elgondolkoztunk, hogy ha ilyen gyakran forgatják ezt a dokumentumot, akkor vajon mennyit használhatják ezt, és mennyi lehet ebből az ő fejükbe, hisz abban a koncepcióban tényleg nagyon sok új és nagyon jó gondolat volt. Tulajdonképpen pályakezdőként elég sok csalódásért. Egy balatonparti településen dolgoztunk, és hát vittük a jobbnál jobb ötleteket, hát természetesen nagyon jó szakemberek voltunk már akkor is, és azt hiszem már harmadszor voltunk ott, és megterveztük, hogy hogy lesz a park, milyen lesz a strand, hol lesz a központ, hol lesz az új művelődési ház, amikor a harmadik alkalommal az egyik képviselő, aki korábban is nagyon aktív volt, azt mondta, hogy hát szerintem itt valami baj van ezzel a tervvel. Mondottam, hogy biztos nem lehet, mert ezt mit csináltuk, tehát miért mi a probléma, és akkor mondta, hogy nem ott van a Balaton, ez a térkép rossz, hanem a másik oldalon. És akkor egy, hát ez egy írtózatos nagy csalódás volt benne, mert azt gondoltam, hogy lehet, hogy valamit nem értenek. Tehát miért nem értik azt a sok okosságot, amit mi mondunk. Nem volt egyszerű helyzetünk a lakossággal se. Ugye nem tudom, hogy azt mondom nektek, hogy lakossági fórum vagy közmeghallgatás, hogy van-e erről bármiféle emléketek. Úgy képzeljétek el, hogy egy asztal piros ablosszal letakarva, tulipán a közepén, víz és pogácsa az asztal mögött ülőknek, ott ül a polgármester, a jegyző, az alpolgármester, a képviselő és a tervező, és a lakosság tömött sorokban vigyázva ül. És amikor a tervező elmondja a nagyszerű elképzeléseit, mindenki ilyen furcsán néz meg, a mobiltelefonjával van rá, és aztán föláll az a három fontos ember a városból vagy a faluból, és megtartja a félórás monológiát a Kossuth Lajos utcai járdáról, a ravatalozóról, aminek beállik a teteje, vagy hogy éppen melyik utcában nincs közvilágítás. Tehát azt éreztük ebben a helyzetben is, hogy valami probléma van, valamiért nem megy át, amit mi akarunk mondani, és nem jön át hozzánk az, amit ők szeretnének, vagy egyáltalán ezek ilyenek, hogy tényleg nem akarnak semmit. És akkor úgy lassan ért meg bennünk ez a folyamat, hogy nem nekik kellene nekünk tervezni, hanem hogyha velük tervezünk, akkor ez a folyamat megváltozhat. De hogyan lehet ez? Hogyan érhetjük el azt, hogy velük kezdünk el együtt dolgozni, és velük kezdünk el a jövőről gondolkodni. És én ekkor solymári főépítészként, tehát én erre büszke vagyok, hogy solymári főépítész voltam, solymári főépítészként találkoztam egy mediációon, tulajdonképpen a közösségi mediációval, egy helyi konfliktus volt, amit nagyszerűen megoldottak ezek a mediátorok, és hát én azt láttam, hogy hú, hát itt valami párbeszéd elindult az emberek között. És hogy lehet, hogy ez nem csak egy ilyen konfliktusos helyzetben lehet használni, tehát ugye a mediációt általában válásra, szomszédpereknél, egyebeknél használhatjuk, de hogy valahogy azt látszódott, hogy ez a település fejlesztésben is bevihető, használható, és kerestük ezeket az elemeket. És részt vett az irodán képzésen, most már mindenki végzett mediátor, kipróbáltunk kicsibe egy-két településen kisebb fórumokat, még nem lehetőségünk nyílt arra, hogy egy pályázat keretében kipróbáljuk élesben tényleg azt, hogy a település fejlesztésnél hogyan használjuk a közösségi mediációt. Amikor megnyertük ezt a pályázatot, azt gondoltam, hogy nagyon sok településen csináltunk akkor éppen fejlesztési koncepciót, hogy minden polgármester
törekedni fog arra, hogy jaj, hát itt nálam próbáljátok ki, mert ez olyan nagyszerű dolog. De hát nem ez történt, hanem hát mindenki így húzódozott. Végül is a tihanyi polgármester valahogy beadta a derekát, de utólag bevallotta, hogy hát ő nagyon félt. Hogy miért félt? Hát azért, mert hogy ebből a biztonságos asztal mögötti helyzetből, ahol egy településvezető egy helyzetben van, ő megmondhatja a tutit, és ő az, aki megmondja a tutit, beülni egy olyan helyzetbe, ahol te egyenrangú vagy a többiekkel, és a többiekkel azonos jogaid és lehetőségeid vannak, ehhez tényleg nagyon nyitottnak és erős vezetőnek kell lenni, hogy oda tudjon figyelni a másik véleményére, és mondjuk éppen bizonyos helyzetekben hallgatni is tudjon. És hogy ez a tihanyi kísérletünk, ez mondjuk annyira jól sikerült, hogy következő évben Tihany Európai Falu Megújítási díjat nyert. Ez azért volt nagyon nagyszerű, mert az egész kelet-európai régióból először nyert település egyáltalán falu megújítási díjat, és a falu megújítási díjnál kifejtették azt, hogy a zsűri, hogy az újszerű fejlesztési dokumentumok készítésében, meg ahogy a lakossággal kommunikálnak, az nagy, milyen kiemelkedő és milyen egyedülálló Európával is. Miben rejlik ennek a módszernek a lényege? A módszer lényege, hogy a módszerben az a legfontosabb, hogy leültessük egymás mellé a település fontos embereit, a döntéshozókkal, tehát a képviselőkkel, de ott üljön a civil szervezetek vezetője, ott üljön a lakosságból mindaz, akinek fontos az, hogy azon a településen, ahol él, annak milyen lesz a jövője, és nem csak, hogy fontos neki, hanem tenni is szeretne ezért. Kik ezek az emberek? Lehetnek tényleg a civilek, de lehetnek a nagyvállalkozók is, akkor a közintézmények vezetői, vagy akár a sportkörelnöke, tehát mindazok az emberek, akik nagyon-nagyon fontosak, és számottevő az ő véleményük a falu vagy a város szempontjából. Egy-egy ilyen nyitott fórumot egy nagyon komoly előkészítő munka előzi meg, tehát oda eljönnek tehát hogy megbeszéljük a vezetőkkel azt, hogy kit hívjuk meg, és megbeszéljük azt, hogy hogyan szólítjuk meg őket. Ugye a lakossági fórumon általában 2-3 ember szokott lézengeni, vagy esetleg maximum 10. Egy nyitott fórumra, hogyha ha személyesen megszólítják azokat az embereket, külön fölhívják, megfogja a vállát, és azt mondja, hogy figyelj, én számítok rá, szeretném, hogyha eljönnél és részt vennél ezen az alkalmon, mert szeretném, hogyha tudnád, hogy te vagy el tudnád mondani, hogy mit szeretsz ezen a településen, akkor ezek az emberek eljönnek. És az nagyon érdekes, hogy mondjuk 30 meghívottból ott van 29. És hogy maga a település vezetője is meglepődik, hogy nem értem, miért jöttek el. Hát azért, mert őt hívtad és őt vártad. És egy-egy ilyen alkalommal mi levonulunk az egész irodánk, vagy illetve az irodánk egy része, és tulajdonképpen eljönnek ezek az emberek. Az első meglepetés akkor éri őket, amikor meglátják, hogy nincs tulipán, nincs piros abrosz, hanem körben vannak a székek, és minden szék egyforma. Tehát ezeken az egyforma székeken ülnek a lakosok is, a polgármester is, a képviselő is, a tisztelendő úr is, és ott ülünk mi is, mediátorok, akik ezt a fórumot vezetik, és mi az irodán két minőségben van ott, ebben a mediátori szerepben, és ott vannak a kollégák, akinek ugye a célja mégiscsak ennek a szép dokumentumnak, a településfejlesztési koncepciónak az elkészítése, tehát ők ott árnyos szemmel figyelnek. Általában az a jellemző, hogy egy-egy településen olyan 3-4 alkalommal találkozunk ezekkel az emberekkel. Mi nyitott fórumnak szoktuk hívni, némelyik település azt mondja, hogy itt vannak a stratégiai szereplők, kicsit tudományosabb. Lényeg az, hogy tényleg minden olyan fontos ember ott van, aki számít. Ezek között, az emberek között nagyon sok olyan van, akik egymással nem találkoznak, más helyzetben nem beszélnek velük. Tehát nekünk az a feladatunk, hogy valami alaphangulatot
adjuk. Az alaphangulat, ez a nyitó kör, ahol körbeülünk, és általában egy kezdő kérdéssel szoktuk kezdeni ezt az alkalmat. A kezdő kérdés mindig valami településre vonatkozó pozitív kérdés, például mit szeretsz a városodban, melyik a kedvenc helyed, mi köt téged ide a legjobban, és amikor ezen a kérdésen végig mennek körbe az emberek, és mindenki válaszol, és rájön arra az idióta üdülő tulajdonos, akit mindenki konkrétan komplett idiótának tart, és a másik ember, hogy jé, hát ő is azt szereti, hogy milyen szép ott a templom mögött, amikor látszik a hegy, vagy neki is az a fontos, hogy az utcánál ott szétnyílik a tér, és középen van a templom. És hogy ezek alapján, tehát hogy itt ők megtalálják, egy csomó közös pontot találnak. És már az első nyitó kör után mindenki azt érzi, hogy egyrészt marha jó ház, ahol lakunk, másik az, hogy milyen sok kedves és jó fejember van itt. És elkezdődik egy ilyen nagyon pozitív gondolkodás, és ez alapján erre építve kezdünk el dolgozni. Ugye a nyitó közben már elmondjuk a szabályokat, itt nincs lehetősége Józsi bácsinak fél órát beszélni, mert hogy egy ember maximum 2 percet beszél, mindenkinek a véleménye számít. Nagyon fontos, hogy meghallgassuk egymást, nem kell egymást minősíteni, viszont figyeljünk oda. El lehet mondani azt, hogy ha nem értünk egyet. És ezeket a szabályokat elkezdenek odafigyelni, betartják, és kialakul egy nagyon-nagyon nyitott bizalmi légkör. És ebből a nyitott bizalmi légkörből kezdünk el aztán velük dolgozni. Általában a nyitókör után egy csoportmunka következik, 3-4 csoportban dolgoznak a résztvevők, valami aktuális kérdésem, attól függ, hogy a fejlesztési koncepciónak melyik részénél tartunk. Tehát nagyon fontos az, arra rájöttünk, hogy mindenkinek szüksége van arra, hogy elmondja, hogy mi fáj neki. Természetesen, hogyha ez egy csoportmunkában történik, akkor egy csoportban 4-szer annyi lehet beszélni erről. Tehát amikor az első alkalommal mindig ez a ventillálás van, elmondják, hogy mit szeretünk, mit nem szeretünk, mitől tartunk, mitől félünk, mi a jó ebben az egészben, és hát hogyha mi ezt úgy fogalmazunk, hogy beszéljünk az erősségekről, gyengeségekről, aztán később a település lehetőségeiről és veszélyeiről, de az a lényeg, hogy itt az emberek elkezdenek egymással beszélni, és mivel figyelünk arra, hogy ne az egymás mellett ülők kerüljenek egy csoportba, olyanok kezdenek el beszélgetni, akik egyébként hétköznapi életükben nem szoktak. És itt jön az első, vagy talán már a második aha érzés, hogy jé, hát ő is azt gondolja, amit én, vagy ő is úgy vélekedik erről. És akkor ezek a csoportok írásban rögzítik azt, hogy mit szeretnének, és utána lehetőség van arra, hogy a csoportok egy-egy képviselője beszámoljon. És ami nagyon-nagyon furcsa, hogy itt már nagyon nagy az összhang általában, mert közel hasonlókat találnak ki. Tehát a TSZ elnök, vagy volt TSZ elnök, vagy éppen az agrárszakember és a gazdasági vezető, az hasonlóan vélekedik a településről, és hogy nem szokott már olyan lenni, hogy ilyen nagyon-nagyon szélsőségek lennének, amit nekünk nyersegetni kell. Ha viszont előjön ilyen, akkor nagyon fontos az, hogy erre lehetőséget kapjanak, hogy kibeszéljék, hogy megbeszéljük ezt az egészet. És ezt követően amikor a csoportok beszámolnak egymásnak, akkor ugye 4-szer annyi információ kerül elő, mint mondjuk egy hagyományos klasszikus lakossági fórumon, és attól függően, hogy hol tartunk, tehát hogy még az adottságokról beszélünk, vagy már a jövő célokról, vagy éppen arról, hogy elkövetkezendőkben hogyan tudjuk ezeket a célokat megvalósítani, milyen eszközökkel, milyen módon, mit kell ahhoz tenni. Utána ezt írásban rögzítjük, és megküldjük a résztvevőknek, tehát ők azt látják, hogy milyen eredményre jutottak. Volt olyan alkalom, ahol megkérdezték, hogy jó, de ha nekem még eszembe jut valami, akkor
milyen módon tudom ezt elmondani, és akkor ennek megtaláltuk a formáját. Volt olyan alkalom, hogy a csoport egy része elment síelni, és szeretett volna a következő alkalomban is részt venni. Akkor megkerestük azt, hogy a síelők előre megkapták a feladatot, és hogyan kapcsolódhatták a többiekhez. Tehát hogy az az érdekes, hogy aki egy ilyen fórumon részt vesz, akkor az már eljön a másodikra, a harmadikra, a negyedikre, és hogyha belegondoltok abba, hogy egy-egy ilyen alkalom 3 órás, és hát azért 3 óra alatt az ember nagyon sok jó dolgot tudna otthon csinálni, ki lehet mosni a gyereknek, megcsinálni a házi feladatot, tehát meccs van a tévében, és ehelyett ezek az emberek rászállják az idejüket, és eljönnek oda, és képesek erről beszélni, és erről gondolkodni, az nagyon-nagyon tiszteletre méltó, és hogy el is szoktuk ismerni ezt a munkát, és nagyon eredményes az, ami viszont kijön ebből az egészből. Minden egyes alkalommal van egy zárókör, és ebben a zárókörben, amellett, hogy ezt elmondjuk, megpróbáljuk egyrészt az adott alkalmat lezárni, másrészt egy új alkalmat nyitni, vagy az új alkalom felé nyitni. Én, amit itt képet hoztam, ez azért nagyon érdekes, mert ez most a legutolsó ilyen közösségi fórum, ahol voltunk János Somorján, és ez az utolsó alkalom, amikor a résztvevők már kidolgozták azt, hogy a korábban megfogalmazott célokat hogy fogják megvalósítani, és mit kell tenni, hol kell kerékpárutat építeni, hogy fejlesztik a tavatát, strandá, milyen lesz az elkerülő út, egyebek. És a zárókörben a résztvevők kaptak egy papírt, amire fölírhatták azt, hogy ők személyesen mit ajánlanak fel, mi az, amit ők hozzá tudnak tenni ehhez a közösen megfogalmazottakhoz. És a kis papírt fölírták, ment a kör, mindenki ezt megfogalmazta, összegyűjtöttük egy kosárba, és ezt átadtuk a polgármesternek, és döbbenetes ereje volt a dolognak. Tehát onnantól kezdve, hogy ez nem csak ilyen levegőbe írogató mondatokat, szavakat, hanem ott konkrétan ez megfogalmazódott. Ennek olyan ereje lett, hogy hát utána a polgármester nagyon-nagyon megköszönte, meg hálás volt, hogy itt elindult ez a folyamat. És az az egészben a nagyon-nagyon fontos, hogy a János Somorjaiak megfogalmazták, hogy ők szeretnének negyed évente találkozni. És itt érzem azt, hogy nekünk itt az a célunk, ami ezzel az egész munkával elindult, ez valóra vált, mert hogy ha oda megy egy tervező egy településre, és azt mondja, hogy nektek ezt kell csinálni, így kell, úgy kell, ahhoz kell, aztán becsukja az ajtót és elmegy, onnantól kezdve az, hogy ott mi fog történni, az a helyeken múlik. Viszont abban a helyzetben, hogyha a helyiek, azok, akik tényleg tenni akarnak, részt vesznek egy ilyen tervezési folyamatban, ott vannak, és végigcsinálják, akkor utána nem csak a tervezésben vesznek részt, hanem a megvalósításban. Az fog történni, hogy nem veszik elő, lehet János Somorján se többet a fejlesztési koncepciót, mint Nógrád megyébe vették elő, viszont belekerül a fejükbe. És nem azt fogják mondani, hogy jó, a második fórumon elhangzott az a jó ötlet, hogy az iskolát hogyan fejlesszük, hanem az a saját gondolatukká válik. És innentől kezdve nem azon kell nekünk küzdeni, hogy el tudjuk-e mondani a lakossági fórumon, hogy nektek mit kell csinálni, hanem arról szól a dolog, hogy ők kitalálták, mi kiprinteljük ezt kvázi, és ők ezt meg tudják csinálni. És alcímnek akartam tenni azt, hogy amikor a tervezés egyenlő építés, és én azt gondolom, hogy ez az a tervezési folyamat, amikor építés történik, nem effektíve településépítés, hanem inkább közösségépítés. És hogy úgy gondolom, hogy ez a közösségépítési folyamat, ez nagyon fontos egy város vagy egy falu számára. És tulajdonképpen itt be is fejezhetném, de nem teszem, már nem tudom, lehet, hogy itt az időm talán még van 3 percem. Két dolgot szeretnék meg elmondani. Az egyik az, hogy megkérdezték tőlem pár nappal ezelőtt, hogy érzem-e azt, hogy van ennek hatása az én életemben. Tehát 5 éve foglalkozom közösségi mediációval, a saját szakmám mellett, változott-e azóta valami. És
akkor hát mondtam, hogy hát persze, hogy ne, minden. És hogy utána végig gondoltam, és tényleg azt gondolom, hogy ez olyan, mint a Waldorfság, hogy ez nem egy ilyen napszakra vonatkozik, hogy 5-től 8-ig lakossági fórumban akkor mediátor vagyok, aztán hazamegyek és leordítom a gyerekem fejét, hanem hogy ez egy életmód. És hogy lehet az embernek a hétköznapi életében is úgy hozzáállni a dolgokhoz, úgy fordulni a másik felé, hogy meghallgassuk, hogy azt érezze, hogy az ő véleménye számít, és hogy arra a véleményre lehet azt mondani, hogy nem értek veled egyet, vagy éppen elfogadom azt a véleményedet, de úgy, hogy odafigyeltem rá. És pont múlt héten pénteken történt velem egy üzleti tárgyaláson, hogy egy projekten fogunk többen együtt dolgozni, és ez volt az indító egyeztetés, és ott volt valaki, aki, hát én úgy elsőre azt gondoltam, hogy hát nagyon nincs rendben, amiket ő mond. Mondott is egy-két dolgot, meg elmondta a mi tervünkkel kapcsolatban az egyetlen értését. És hogy pár évvel ezelőtt nagyon simán lemostam volna úgy az asztalról, mert hogy szakmailag más helyzetről indultunk, és hogy el tudott hangozni az a mondat, hogy Péter, nem így hívták, de most ezt mondom, Péter, úgy látom, hogy te nem értesz egyet, kérlek, hogy mondd el, hogy mit gondolsz, és akkor beszéljük meg. És a Péter elmondta, utána oda tudtam rá figyelni, és utána el tudtam neki azt mondani, hogy miért más az, amit mi mondunk, miért jobb az, miért kell, de már az ő gondolatához kapcsolódva. És hogy úgy láttam, hogy elfogadta, és hogy egy ilyen alapról kezdünk most egy több hónapos munkán, és nem arra, hogy valaki azt gondolja, hogy hát ezzel a nővel aztán én többet soha nem dolgozom együtt. És hogy én azt gondolom, hogy ennek ez a lényege egyéni szinten, települési szinten, meg ez azért fontos, mert települési szinten pedig én hiszek abban, hogyha kommunikálunk, hogyha az alulról jövő kezdeményezéseknek teret adunk, akkor sokkal előrébb jutnak a település vezetői is, és maga a települések is. Köszönöm szépen!